ne féloldalasra menj ezekre föl, mert lecsúszol róla, hanem inkább kapaszkodj fölre és menj át rajta. Csak azért akartam meg kicsibe kihajolt, ott videózni, meg azt hittem, hogy nem bírja magát tartani. Két faszka. Akkor egy. De hol? Ott. Sárga karcsú alapban. Mit csinálsz? Vadászik, mit? Nem, én nem. De ott a középes kapó. Tényleg? Vagy az izé? Nem tudom, valami mérőeszköz inkább. Ja, lehet, hogy nem izé van. Ja, lehet, hogy izé van. Előre néz, előre néz. Betévettünk egy majd hajtásba. Aha. És akkor ilyenkor mi van? Kérdezzük. Egyenesen ki tudunk menni belőle. Javasolnám a láthatósági mellé.